Üdvözlöm, Bicskei Zsolt vagyok, a Rajta vagyok a térképen weboldal tulajdonosa. Ebben a mai 3 perces videóban azt fogjuk megbeszélni, hogy mi történik akkor, ha az ön vállalkozását nem látja a Google, és önnek kell beregisztrálni azt. Erre a weboldalra kell megérkezni, ami nagyon egyszerű, a weboldal címe www.google.hu/helyek. Itt bejelentkezhet egy gmail-es fiókjával. Én azt javaslom, és ezt már később megbeszéljük, hogy miért, csináljon külön egy Gmail fiókot arra, amit semmi másra nem fog használni, csak a Google helyek szolgáltatásra. Miután bejelentkezett, erre az oldalra fog megjelenni. Itt megadja a telefonszámát körzetszámmal együtt, én majd olyat fogok megadni, amit biztos, hogy senki más nem használ, csak hogy meg tudjunk nyitni egy ilyen alapértelmezett lapot. Ezt az alapadatokat múltkor végigbeszéltük részletesen, hogy ott miket, hogyan kell beállítani, erre most nem szánnék időt. A kategória. Nagyon fontos, maximum 5 kategóriát választhat ki, és kérem, szánja rá az időt. Ez önnek, a vállalkozásának nagyon fontos. Tudom, hogy a lista hosszú, tudom, hogy ez lehet, hogy sokáig tart, hogy kiválasztani mindenből pontosan, hogy mi az, ami önre legjobban illik, de higgyel nekem, hogy nagyon megéri a munkát. A következő az a szolgáltatási terület és helybeállításai. Abban az esetben, hogyha ön kiszáll bárhova, akkor ezt, mert nem önökhöz jönnek be, vagy házhoz szállítás, vagy javítási munkák vannak, váltsa át az igenre, és itt pontosan mindent értelemszerűen töltsön ki, nagyon egyértelműek ezek a mezők, hogy hogyan kell kezelni. És a nyitvatartási idő. Sokan azt mondják, hogy nem kívánok nyitvatartási időt meghatározni. Kérem, ezt ne tegyék. Ez fontos a Google számára. Higgyel nekem, hogy leteszteltük ezt, és előnyösebb lesz az ön helyezése abban az esetben, hogyha megad nyitvatartási időt. Lehet, hogy nem sétálnak önökhöz be ügyfelek az utcáról, de akkor is csak szépen ezt állítsa be, és lehet, hogy csak a normális 8-tól 4-ig munkaidőt fogja ide megadni, szombat, vasárnap nem dolgoznak, tökéletesen megfelel, ennek eredménye lesz, garantálom. Fizetési lehetőségek is magukért beszélnek, ami önre vonatkozik, azt adja meg. Ezek nagyon egyszerű beállítások, minden szépen le van írva. Fényképek, 10 fotót hozzá tud adni, videókból 5-öt hozzá tud adni. És eljutottunk most erre a részre, a további részletekhez. Ez egy nagyon-nagyon-nagyon fontos hely, amit sokan elfelejtenek kitölteni. És erről részletesen fogunk beszélni egy következő videóban. Kérem, szálljon rá időt, hogy pontosan állítsa be a vállalkozásának minden adatait. Köszönöm szépen a mai figyelmét. Kérem, ossza meg ezt barátaival, klikkeljen a like-ra, és ami a legfontosabb, itt rögtön a videó alatt írja meg véleményét a videóról, esetleg további kérdéseket föltehet, és ígérem, válaszolni fogunk, vagy további oktató videókat fogunk létrehozni. Köszönöm a figyelmét, Bicskei Zsolt voltam.